Megmutatjuk Dél-Afrikának a vad oldalát, pingvinek egy titkos partszakaszon, ahol alig van turista, vadállatok testközelből, ahogy még nem láttad, és végül eljutunk a legendás jóreménység fokához, oda, ahol a világ egyszer véget ér. Sziasztok, mi már összepakoltunk és elindulunk lassan Betty's Bay felé, ahol afrikai pingvinekkel fogunk találkozni, de előtte megmutatjuk nektek, hogy milyen volt a szállásnak a környéke. Ez egy hatalmas nagy birtok, és vannak itt kutyák, antilopok, és mit láttunk még? Lovakat. Így van. És nézzétek, hogy az egyik kutya itt is van, és üdvözölt minket. Ő egy vadászkutya, igaz? És úgy hívjuk, hogy vadászkutya. Így igaz? Vadászkutya. Nagyon aranyos, már időszegény, de kedves kis kutyus. Szia, vadászkutya! Jó legyél, oké? Talán még találkozunk. Kis pisi. Nagyon szépek a fák. Visszatértünk itt az őszbe. Itt mindegyikben ilyenek vannak, ilyen pingvinek. Szia! De totyogsz. Megérkeztünk Betty's Bay-be a pingvinekhez. Itt ez egy sokkal kisebb rész, mint a Boulders Beach. Kevesebbe is kerül, kevésbé turistás, és itt közelebb van. Itt közelebbről meg tudjuk nézni a pingvineket. Már ahogy bejöttünk a parkolóba, ott oldalt voltak a fészkeik, és mi itt álltunk meg a szélén, és akkor itt vannak sorba a pingvinfészkek. Az anyuka rögtön, ahogy kiszálltunk, most ott settenkedik hátul, rögtön, ahogy kiszálltunk, így nagyon-nagyon figyelt, mert ebben a fészekben ott vannak bent a kicsik, és meg is van jelölve ezzel a rúddal. Ide rá van írva, hogy 3 darab kis pingvinbaba van ott bent. Nagyon szép. És előbb láttuk a szivárványt is, mert egy kicsit ilyen szeszélyes idő van. Egyszer süt a nap, egyszer esik az eső, de nekem ez nagyon tetszik. Hogyha jobbra mész, akkor ott fizetni kell 40 randot, ha látni szeretnél pingvineket, viszont ha balra mész, akkor ingyen van, és ott is láthatsz most pingvineket, úgyhogy most először menjünk el balra. És ők itt ugyanazok az afrikai pingvinek, a jackass pingvinek, akik ott az előző részben voltak a Boulders Beachnél, csak itt sokkal nyugodtabb. Legalábbis eddig úgy tűnik. Szegény, olyan hangja van, mint a Donald kacsának. El van menve neki. Mondaná, de sajnos nem tudja. Ez a Betty's Bay amúgy egy régi bálnavadász település, nyilván már nem vadásznak bálnákat, és nekem sokkal jobban tetszik amúgy ez a Stony Point, ezzel a gyönyörű kilátással, sziklákkal, pingvinekkel, tényleg sokkal közelebb lehet a pingvinekhez menni, és nem is zsúfolt, tehát látjátok, senki nincs itt, és ez nem azért van, mert éppen fúj a szél, vagy szemerkél az eső, közben ott a háttérben ott a szivárvány, szóval ez fantasztikus itt. Szerintem sokkal meghittebb, sokkal kellemesebb ide jönni, mint a Boulders Beach. Nyilván a Boulders Beach az sokkal felkapottabb, sokkal közelebb van Fokvároshoz, de
de ez pöpet, szóval ez, hogyha összekötöd mondjuk a Cape Point-tal, a jó reménységfokával, az teljesen rendben van. Ott menetelnek egy csapatba a pingvinek. Nagyon érdekesen ugranak. Egyik az kicsit lemaradt, most nagyon-nagyon siet. Pofára is esett szegény. Mennek oda a többiekhez. Amúgy ők az egyetlen pingvinfaj, amik itt Afrikában élnek. Főleg itt Dél-Afrikában és Namíbia partjainál fordulnak elő. Külsőre, hogyha megnézzük ezeket a pingvineket, akkor nagyon egyformának tűnnek. Nem nagyon lehet megkülönböztetni, melyik a hím, melyik a nőstény, viszont talán mégis van két módja, hogyha alaposan megnézzük őket, akkor a hímek azok picit testesebbek, és a csőrük valamivel hosszabb, mint a nőstényeknek. És ami még érdekes ezekben a pingvinekben, hogy kitűnő úszók. És most láthatjátok is, hogy együtt beugrottak a vízbe, és milyen gyorsan előre haladtak, annak ellenére, hogy szembesodrással úsznak. Alapjában véve ez a tengerpart teljesen kopár lenne, viszont ide nőttek ezek a zöld növények, amik imádják ezt a sós klímát. Ők az úgynevezett kővirágok csoportjába tartoznak, és szerintem nagyon feldobják ezt a környezetet. Itt ők ketten egész közel vannak most hozzánk, mert őrzik a piciket. Elköszöntünk a pingvinektől, mert megyünk tovább a jó reménység fokához, ahol lesznek páviánok, struccok, és a legnagyobb antilopfa is valószínűleg. Gyertek! Ez az R44-es út, amin most végigjövünk, és ez az az út, ami le volt zárva, amikor erre szerettünk volna jönni, ugye amikor mentünk a szafári felé. Ott rögtön a legelején, és el kellett kanyarodnunk, és egy olyan 1 órás kitörővel tudtunk akkor megérkezni a szafárihoz, és hát megérti az ember, hogy miért van lezárva, valószínűleg leomlottak a kövek az útról, és akkor az volt eltakarítva. Egyébként nagyon szép. Tehát én már rengeteg kolibrit láttam itt, a virágokat szívták, és rengeteg egyéb állat is megtalálható még itt. Megérkeztünk a jó reménység fokához. Ez egy picit turistásabb hely, és ez az árakon is látszik. 455 a belépő, 455 rand per fő. Végigjöttünk egy aszfaltos úton, és akkor a parkoló pedig az útnak a végén van, itt áll szinte mindenki. Aztán el lehet itt menni sétálni, rögtön látunk antilopokat, majmot láttunk útközben,
és akkor ott a távolban nem tudjuk megállapítani, hogy az mi lehet, de szerintem bálna, mert eléggé felcsapnak a hullámok azon a részen, úgyhogy gondolom, hogy az bálna lehet. És akkor most innen fel fogunk sétálni a világító toronyig, és mesélünk erről a helyről. Ez a Cape Point Afrikának nem a legdélebbi része, Afrikának nem a legdélebbi része, hanem az innen 150 kilométerre van, az Agulhas. Itt a majmok is turistásabbak, ki is van írva, semmiképpen nem szabad etetni őket, vagyis páviánok, ők sokkal nagyobbak, mint a majmok, semmiképpen nem szabad őket etetni, mert akkor agresszívakká válhatnak, és hát akár meg is haraphatnak téged, de Tájföldön már tanultunk, úgyhogy van egy ilyen kis eszközünk, hogyha bármi probléma lenne, de bízunk benne, hogy nem lesz. Ez nem egy vipera, hanem az akciókamerának az alkatrésze, szóval igen, az akciókamerához hoztam. Ez a nemzeti park a Table Mountain Nemzeti Park része, ahogy a bejáratnál is lehetett látni, és ha nem gondoltátok volna, akkor most mondom, hogy természetesen az UNESCO világörökség része is, mégpedig nem csak azért, mert ilyen gyönyörű a táj, hanem azért is, mert 1100 növényfaj él itt a park területén, és vannak ugye itt antilopok, struccok, különböző állatok, még teknősök is, és ugye elég szeles itt az idő, hatalmas nagy hullámok vannak, és a két legáldázabb áramlat csap itt össze, eléggé sziklás a part, ezáltal rengeteg hajóroncs is található itt, amik megfeneklenek, vagy éppen elsüllyednek. Most az első világító toronyhoz sétálunk felfelé, mert a szigeten 2 van, az elsőt 1860-ban építették, és azért építettek egy másikat, mert ködben a hajók nem vették észre, és neki mentek az átonynak. Aztán később építettek egy másik világító tornyot, lejjebb, jóval alacsonyabb szinten, amit a hajózásban a mai napig használnak. A régi világító toronyhoz, ahova mi gyalog igyekszünk felfele, fel lehet menni felvonóval is, ezt Flying Dutchman funikulárnak hívják. És ha már említettem nektek ezt a Flying Dutchman funikulárt, azaz a repülő hollandi, szóval az a lényeg, hogy ez a Van der Decken a 17. században ugye mindenképp megpróbálta itt ezt a jó reménység fokát körbehajózni, és hatalmas nagy viharba kerültek, és elátkozta az eget, hogy a franc essen belé, ő már, hogyha az életébe is kerül, akkor is körbe fogja itt hajózni ezt a jó reménységfokát, és aztán a saját csapdájába került, mert lecsapott egy villám az égből, és soha a büdös életbe nem tud kikötni, vagy nem köthetett ki, örök kárhozatra került, és a legendák és mítoszok szerint valahol itt kering, a fok körül, soha többé nem köthet ki, és a hajósok körében is van egy ilyen legenda, egy ilyen mítosz, hogyha rossz idő van, már pedig itt nagyon sűrű van rossz idő, és nagyon erős szél, köd, és hogyha valaki látja ezt a vitorláshajót, vagy az árnyakat, akkor ő is örök kárhozatra kerül, és soha nem térhet ide vissza. Megnéztük jobban ott azt a pontot, és az egy zátony, és ezért fontos a világító toronynak a szerepe, ugye, hogy a hajósoknak látható legyen, de most is például a semmiből csak úgy felcsapott a szél, és sokszor, amikor nagy szél van, le is zárják ezt az utat, mert a 160 km/h is elérheti. Itt vannak az aloe verák, milyen hatalmas nagy törzsük van, az ember ilyenről csak álmodozik otthon, és fel voltak virágozva, mivel ősz van, készülnek most már a térre, elhullajtják a virágjukat, és alszanak. ...1488-ban eljött a nagy pillanat, mert Bartolomeo Diaz eljutott a jó reménység fokáig. Ő is viharos időben haladt el mellette, és először nem is vette észre, hogy megkerülte. Majd a portugál király először viharfoknak nevezte el, majd Diaz javaslatára később lett jó reménységfok, mert reményt adott a keletre vezető tengeri út,
megtalálásához. 12 évvel később Vasco da Gama már végigment a teljes útvonalon, Díaz tanácsokat adott neki, és képzeljétek el, hogy ironikus módon Díaz 1500-ban hajótörést szenvedett és meghalt Dél-Afrika partjainál, ugyanott, amit igazából ő fedezett fel. Itt érezhetően, ilyen magasan érdekes, de érezhetően picit melegebb a hőmérséklet, és az aloeverák itt még nem virágoztak el, gyönyörű szépek, piros virágja van az összesnek. Ez a világító torony az óceán vagy a tengerszint felett 249 méterre magasodik, és ugye említettük nektek, hogy építettek egy második világító tornyot, az 87 méterrel a tengerszint felett található. És felmerülhet a kérdés bennetek, hogy miért népszerűbb ez a hely a turisták körében, mint Afrika legdélebbi pontja. Hát azért, mert történelmileg jelentősebb, ugye Vasco da Gama miatt és Bartolomeu Diaz miatt, illetve Fokvároshoz közelebb van. És akkor most bejöttünk a Csetreszeshez. Igen, az ajándékboltban itt is vannak struc tojások, és nézzétek, hogy milyen szép díszes tartója van. Mennyibe kerül? 675 randba kerül. Vannak ilyen bögrék, de mindig meg kell nézni ugye a bögréknek az anyagát. Hogyha nem festett, csak ilyen matrica, akkor az egy idő után lekopik, annak ellenére, hogy az ember nem teszi be mosogatógépbe. Ez 275 randba kerül. Sok minden van. Gyertyatartó, akkor ilyen kis tálkák. Gyertya is van. Talán nekem, ami a legjobban tetszik, vagy amik a legjobban tetszenek, az ilyen fa dolgok. 230 rand. Ezt lehet venni dísznek is, meg ezek a pici kis dobocskák. Szuvenyírpóló. Mi mondjuk nem hordunk ilyeneket, csak nektek mondjuk el 470 rand. Nem nagyon szoktunk venni. Nézd a babunt. Pólókat. Szóval igen, hogyha szuvenyírt szeretnétek venni, akkor itt biztosan tudtok. De szerintem ajánlottabb olyan helyeken ilyen dolgokat nézni, ahol kézműves termékek vannak, mert azok szerintem sokkal egyedibbek. És akkor ide értünk a Jó Reménység sziklához. Ugye mutattuk már nektek felülről is, hogy néz ki. Csak olyan jó, hogy itt megálltunk így az óceánnal szembe a kocsival, itt a parkolóba, és csak nézzük a hullámokat, a madarakat. Borzasztóan fúj kint a szél. És amúgy annyira szép itt nézni, megnyugtató. Mercit is mindjárt elfújja a szél. Ott a tábla. Ezért jönnek ide az emberek, hogy ezzel a táblával fotózkodjanak. Itt szoktak lenni a struccok. Majmot azt láttunk, de sajnos struccokat nem, pedig nekem hiányoznak. Ma még nem láttam őket. Mercinek minden napra kell egy strucc, amit akar látni. Annyira fúj a szél, hogy így rá lehet feküdni konkrétan, hallod? Ja, elindultunk most már nagyon lassan Fokváros irányába, és ugyanazt a szállást választottuk, ahol az első 3 napunkon voltunk, mert nagyon tetszett, jó helyen volt, kedvesek voltak, a reggel is, szuper volt, és már csak azt kell kitalálnunk, hogy ma este hol fogunk enni. I called you from a payphone. Could barely hear what you said, but you told me that I'm no longer the one you want. I
don't know why you left, I don't know why, know why. I didn't get a chance to say goodbye, goodbye. I know it's been a year, but sometimes I still shed a tear thinking of you. What can I say? These feelings won't go away. Time keeps passing by, but I can't get you off my mind. These feelings won't go away. Megérkeztünk, és nem fogjátok elhinni, de úgy köszöntettek minket, hogy welcome back home. Üdv újra itthon, mert tudják, hogy már voltunk itt, és hogy jól éreztük magunkat. És az ideút is olyan gyönyörű volt, ahogy így a nap már kezdett lemenni. Az is nagyon szép volt, meg az is nagyon szép volt, ahogy így végigjöttünk a hegyen, a Nemzeti Parkon. Jöttünk végig rosszabb negyedeken is, de ideértünk, most felcuccolunk, és akkor várjuk azt. És ki mellé álltál? Ja, megint ugyanoda álltam, ahol szoktunk. Kis járgány mellé. Szóval az a lényeg, hogy most megyünk, felcuccoljuk a dolgainkat, felvisszük. Viszont azt nem tudjuk még, hogy hol leszünk. Ti akartok jönni? Igen vagy nem? Nem tudják. Nem tudjátok? Hát akkor jöttök, aztán majd megszeretitek. És be is tudtunk jönni, mert az arcunkat is megjegyezte a gép még múltkorról, és regisztrálták, úgyhogy ennek most nagyon örülünk, mert múltkor nem működött mindig, de most ez teljesen jó. Autó, pofavizit volt, minden, úgyhogy hát csak megyünk becsekkolni. És igen, itt elő kell megnyomni, mert múltkor itt hátul nyomtuk meg, és akkor a szervíz ajtó nyílt ki itt hátul, és a személyzeti részen kerestük a szobát. Jó, nem tudtuk, meg fáradtak is voltunk. Amúgy megint a harmadik emeleten vagyunk. Ugyanaz a szoba? Egyel mellette. Az igen. Szerintem jó kis szoba volt ez. Van itt minden, ami kell. Olyan hangot ad ez a dugó így, mint az a tájmadár, az a kakuk. Én is. Jó illata van. Ez Tehát kis Konstancia. ezt fogjuk inni, ez a bor nagyon ízlet. És ár-érték arány van, tökéletes választás. Akarod tölteni? Nem, én venni akarom. Tessék kitölteni. Hú, de gyönyörű. Nagyon szép. Egyforma? Tehát az utolsó előtti napunk, holnap már nem iszunk. Holnap nagy kalandok várnak ránk megint, és remélem, hogy velünk fogtok tartani, mert izgalmas napunk lesz, mi már izgulunk. Te mit nézel? Ha nem láttátok még a tájföldi videóinkat, akkor nézzétek meg azokat is. És most menjünk vacsorázni. Kedvenc liftünkkel felmegyünk most a 10. emeletre. Azért, mert itt is van egy étterem, és a medence. Itt a medence, de ez most már így nem is érdekel minket, mert nagyon-nagyon jó a kilátás, és múltkor az első részben pontosan erről beszéltem, ezekről az art deco stílusú épületekről, hogy mennyi van itt belőlük, ezen a tengerparti, vagy ezen az óceánparti részen. Fantasztikus. Ott a sarkon is van egy étterem, velünk szembe, bocsánat, rossz helyre mutattam. Csak az nem olyan jó értékelésű, úgyhogy valószínű itt a hotelen belül fogunk maradni. Ez az épület pedig itt kifejezetten engem a 13. kerületre emlékeztet. Ott van kifejezetten egy ilyen típusú épület, csak az zöldre van festve. És most
most, hogy így ránéztem, én ott vagyok. Én ott vagyok. Megyek vacsorázni, te meg legyél a 13 kerbe. Jöttök akkor? Éhes vagyok. Tudom, hogy mi a különbség a steak Diane és a steak fries között, de Nem majd ezt tudom, megkérdezzük. Végül is a kedvenc helyünkön kötöttünk ki, a kedvenc helyünkön, a kedvenc Asztalunknál. asztalunk. Ez ennyi, srácok. Tök jó. Fish and chips-et teszünk előételnek, hogyha már ugye megmaradunk az angol gyökereknél, akkor kötelező ez a fish and chips vonal, utána pedig jöhet a steak, és ez a chicken schnitzel. Íme az ízelítő étel, egy fish and chips, ugye, amit megbeszéltünk, hogy maradjunk az angol gyökereknél, az a mai napig látszódik itt. Az angol, holland konyha, a maláj jelen van. Mondjuk úgy, hogy tegnap a Merci, amit evett fish and chipset, az nagyon, nagyon extra volt, és úgy gondoltuk, hogy adunk ennek a helynek is egy esélyt a fish and chipsre, hogy na ők hogy készítik el. Én nagyon kíváncsi vagyok, a tegnapi világbajnok fish and chips volt, egyáltalán nem volt olajos, zsíros, semmi, tehát az a fish and chips az olyan volt, amilyennek lennie kell. Fantasztikus. Ez a fish and chips legalább olyan jó, mint a tegnapi. Thank you so much. Legalább olyan jó, mint a tegnapi, hogyha nem jobb. Ez a bunda, ez a hal, semmi mellékíz. Tehát ők tényleg megmaradtak a gyökereknél, és tökéletesen megőrizték ezt a tradicionális ételt. Amúgy azt néztem, hogy van ott 2 darab szósz az asztal szélén, azok micsodák? Az egyiket már megkóstoltam, és az egyik az ungárise tartármártási ízű, a másik pedig ketchup. Hurrá! Amúgy van ott kiskanál is. Hogy is volt a Jó barátokban, hogy Egy új édes, nem, hogy édes kisújak. Mi az az édes kisújak? Ez. Tellás kis új. Azt akarta a Joey, hogy a Mónikának az esküvője legyen, igaz? What are peanut butter fingers? Ungárise, ketchupa. Hú, de jól néznek ki ezek a dolgok, és akkor kaptam hozzá egy ilyen finom kis mártást. Kíváncsi vagyok, hogy milyen ez a rántott húsi. Az nagyon extra az a panír, basszus kulcs. Én nem tudom, ugye? valamit belekevertek abba a panírba. És ez fantasztikusan néz ki. De nem rosszabbul néz ki az én sirloin steakem sem. Ez a medium well. Úristen, hallod? Ez nem tudom hanyadik steak és hanyadik étteremben már, és eddig nem csalódtunk. És ez a csirke, ez brutálisan jó. Annyira friss, a panír ropogós, a belseje omlós, ez a krumplipüré, ez ilyen zöldfűszeres burgonyapüré, annyira finom, nagyon passzol hozzá. Teljesen nekem- el vagyunk ájulva. Biztos, nekem- hogy vissza fogunk még Igen. jönni ide Dél-Afrikába. Nekem ez a vörös káposzta nagyon bejön, amit a Mercinek adtak. Ez egy picit Lopkodja, ilyen picit igen. pikáns. Na jó van, egészségedre. Eltulajdonította a csirkémet. Mondtam, mit beszéltünk az elején? Fele-fele minden. Nézzétek meg a fejét, milyen boldog. Visszakapta a csirkét. Jó, de most itt lebuktam, mert mindig meg szoktam nézni, hogy milyen tányérokból szoktunk enni, és ez angliai porcelán. Érdekes, nem? Nézzétek meg, hogy kisimult az arca. Visszakapta a csirkéjét. Na jó, tedd le azt a kamerát. Alig evett a steakből, pedig azt beszéltük, hogy fele-fele. Ez egy méltó lezárása volt a dél-afrikai kalandunknak ez az este.
tökéletes volt, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ne felejtsétek el a csatornatagságot, mert az utolsó videónk végén kisorsolunk egy hatalmas nagy dél-afrikai trófeát, és holnap egy újabb nagy kalandba váljunk bele a percénkes. Tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!